Sziasztok, srácok! Ebben a mai videóban egy kis Fortnite-ot hoztunk el. Oké, ez zero build. Hát igen. Ebben tudni vesztek, 1000%. Na szóval, hát akkor a videó itt is van. Sziasztok! És amúgy... Figyeled, most érkezett le, az senki nincs, csak ott a csendben. Ezt viszem is. Bocsánat, ha Hogy kicsikét kell itt... Kétszer megnyomom, vagy csak visszaállítod? Visszajöttünk. Bocsánat, leállítottuk a videót közben. Én nem fogok. Nagyon szép Viktorit Milyen nyertünk. rangot kapol, öcsém? Nagyon szép Viktorit nyertünk. Igen, csak bevágó, bugos volt a játék. Bugos volt a Nagyon játék. szép Viktorit Na, nyertünk. 200%. Lépjél ki, hát de zero build azért. Bugos volt a játék. Na, addig, de most én kamerázok. Akkor. Jó, akkor gyere ide, én meg megyek meccsezni. Ugye? Na, most én vagyok a kamerás, szóval jó kamerás leszek most. Így leülök. Hát első videónk, amiben például tudunk beszélni, nem tudom, hogy milyen minőségű lesz. Hát ebbe én most leszek a legrosszabb. Ki tudod, itt nagyítom a kamerát. Igen, szóval. És akkor így kamerára jobb. Na, jó, oké, egy kis föngondakadások, de miért zero buildezel? Jaj! Na mondjuk, ne. Ott az a neve, hogy Galaxy Matrix, nyugodtan lopjátok el gyorsan az akuntját. Nézzétek meg, egy locker túrt, gyorsan. Na, 3 Na. skinem van, hát Sajnos. nem vagyok valami OG. Itt vannak a blingeim. Van egy Blackpink. kevés. Blackpink. Van egy kevés ebből is. Hát egy kevés ebből is van. Ebből is egy kevés. Meghaltam a Gatekeeper Shadian által. Várjatok, itt is van egy kevés, nem tudom mennyi van, szerintem, hogy a 3. Csak egy 3, nem is 97, mindegy. Én vagyok a legjobb Szóval kamerás, amúgy a várj, fele itt a- képernyő nincs is benne. Hát akkor Amúgy. úgy tegyed De miért már. teszed Miért teszed át? Legyen csak Én dolgozok. Igen. De akkor szólóvés duó legyen. Nézzük meg, mennyire tudsz Persze. játszani. Hát nézzük Ja, meg. Ott is szétverek mindenkit. Várjál, van egy társam, aki tud velem játszani. Hopp, mondjuk a friendeket, azokat nem mutatsz. Na, jó, be van. Megnézte. Megnéztem. De sajnos nincsenek barátai, csak én vagyok, az Nem egyik. igaz, van amúgy összesen olyan 100 barátom, még van 100 hely, de amúgy, ha akartok befrendelni, Galaxy Matrix a nevem. Igen. És amúgy És nyugodtan nagyon rossz játékos. Nagyon rossz játékos. befrendelhettek. Kitörölöm az összes barátomat, csak meghagyom azt, akivel nagyon szoktam játszani. Nézzétek meg, mennyi vibakja van. 300. Csak aki itt mellettem és kamerázi a videót, csak amúgy azt fogom... Ha akartok közös videót, akkor iratkozzatok fel, és legyen meg az én csatornámon a 25 000, meg a 15. És amúgy gyerekek, Ez siralmas szeretnék volt most. még mondani. 3 perce videó kamerázunk, de még semmi nem történt. Az a legjobb amúgy. Főleg az, hogy lelőttek engemet. Hát, főleg az, hogy kimegy a konyhába és leállítja a videót. Szóval itt csak annyit szeretnék amúgy mondani, hogy... Amúgy de jó kamerás vagyok, azt sem tudom hol van. hogy Nézzétek meg milyen, hogy ez a videó, ez vágatlan lesz, úgyhogy... Hát, mert nem tud vágni. Persze! Majd küld át, én megvágom neked. Persze. És amúgy 200 barát lehet, úgyhogy hát valahol... Nincs 100 friendje, meg csak 9. egy barátom lesz, aki ez a kis gyerek itt mellettem. A többi... Na, egy kis adásszünet. Kis RV Production történt. Nem ugyanabban vagy, amikkel az előbb? Amelyik meg sem akart szólani voice chaten? Nem, ez valami fastól. Fest. Lol. Amúgy ha akartok Burn of GG 1v1 videót, akkor iratkozzatok fel. Persze. Én csak fél, hogy elverem. Amúgy semmi különös. Azért ugrik oda, mert ott lehet amúgy gyerekek ahol régen volt állás a Chapter 5 Season 2-ben, ott lehet 100 aranyért megszerezni Magneto új izéjét. Ami nagyon rossz. Miért rontik el ebből is a season-t? Augusztus 16-án új season, ma néztem az Epic oldalán. Hát szerintem ez a season, ez nem volt valami jó. Nem. De nálam még egy medál se volt, mert mindig közbe jött valami. Szerintem azzal azért feldobta egy kicsit, hogy behozták a Fortnite Reloadot. Hát, de remélem azt ki sem lenne veszik már. ha visszajönne az OG season, de hát azt tudjuk, hogy az nem egy kis fog info. visszajönni. Várjál egy picit, egy kis info, gyerekek. Decemberben visszajön a Chapter 2-es map. Ja igen, ezt Szántól hallottuk. Meg Nem igaz, amúgy ezt magunk, ezt kitaláltuk, ezt tudjuk.
Na, egy kis adásszünet meg... Na, ott van. A kedvenc. Add ide a kontrollert. Add ide a kontrollert. Ja, persze. Hoppá. Hát ez most nagyon nagy szerencse volt, gyerekek. Hát. Ott a mini. Trybeam amúgy. Ha eldobod a minit, elküldöm Zekinek ezt a videót. Nézzétek ezt a szörnyegeteket. Nézzétek, csak egy pár pillanatra. De ezt figyelitek? És kidobja a minit. De fő az, hogy a társa meghalt. Építs nekik egy picit. Miért? De ezt figyelitek, milyen én? Amúgy most tudok, de most az a baj, hogy átállítottam a bilegyelmet. Nem is igaz. De hazudjál már, hát te nem is az én ez most amúgy... Az ő kontrollerével játszunk, ami meg millió triple editet tudnak. Hát amúgy igen, én is. Amúgy nem játszunk olyan rosszul, de hát nem vagyok... De ő rosszabbul. Persze. Ami szedj már egy kis matit, hát 5 matid van. Az se egyenlő. Elég az nekem. Hát, leépíted a fél lobbit. Hát te nekem ilyeket nem mondjál, hát én egy matival kiépítem az egész Chapter 2-es mappot. Hát, én meg az egész lobbit. Na, meg is vásárolták az egész. Megvették mellett megvett a társam, azt hiszi, olyan jó játékos. Eldobsz Tényleg egy... megvette. Jaj! Aha, ott flowberizi fel magát. Gyere, akkor Menj rá. Köcsög. Na, megvan a kártya, plusz 50 XP. Milyen szar ez a magnettó sar. Ez egy magnetós sár. Nem szar. Vagy mi? Mondom. Mit mondtam? Semmi. Na, jó, Komolyan most cseréljünk akkor. Komolyan Várjál, gyere, ezt most ügyködjük át, várjál, hogy így, ne, figyelj, nem a tévét mutatod. Úgy. Komolyan mondom, És ha gyerekek. szeretnétek az én setupomról is egy izét, hogy én játszom az én Jó, hogy kapcsán belegyél. Igen, inkább nem vagyok nem most. Lehet, hogy most eltettek, mert persze, hogy eltesznek, a például olyan rossz az émen, meg átállítottam minden buildjem. Meg ezzel a magnettó, vagy mi a Isten ez? Csinálok a megyei. Nem tudom. De én nem megyek túl. Nem megyek túl. Akkor lépjük. De ez a szék annyira rossz amúgy. Erről én felállok. Hát Inkább ideülök. Azért jó kamerázzák, mert na, én voltam a legjobb eddig szerintem. Átnézzük. Várjatok, megpróbálom úgy, hogy odaülök. Na, akkor semmit nem fogtok látni, gyerekek. Úgy, 90 fokban, hát. Amúgy így is. Amúgy én vagyok szerintem a legjobb ebben a játékban. Várjál, mert szállkontroller. Hogy nézem. Ezt még ő is elmondja. Nézzétek meg, mennyi a módon van. Na jó, nekem már kétszer volt. Persze, te elmótod, Már hát. kétszer volt újabb. Hát. Fortnite-ban, mert az egyiket nem mondom, a másikat. Amúgy gyerekek, annyit szeretnék mondani, hogy ezt az akuntot, ezt egy nézőnk adta át nekem, és azért kaptam ezt az akuntot. De hagyjál a békét! És azért kaptam ezt az akuntot, mert ezt egy nézőnk átküldte nekem. Mit csináltam? Hoppá, elnyomtam. Nem baj. Hát amúgy jó az akunt, de azt hittem, hogy azt hiszem, hogy Ugye azon röhögök, hogy az előbb meghaltam. azon nevet, hogy az előbb kinyitott a Gatekeeper által halt meg, amit ő nyitott ki. Így nem igaz, hanem úgy volt, hogy nyitottam ki a ládát. Jó, szerintem nem úgy volt. Gatekeeper volt benne. Persze! Na jó, zöld, de a gyerek meg háborít engem. Pedig őt kerestem. Várjátok már, gyerekek, kinek megpróbálom. Kapott egy bronz 2, szóval örüljön már. Amúgy írjátok meg kommentbe, hogy szerintetek jól játszik-e. Szerintem egy 4 per 4. Ki, miről beszélsz amúgy? Kontrolleren nemrég eltettem, de gyerekek úgy, hogy azt mondta nekem, hogy jobb vagyok nála Na kontrollerrel. jó, ezt nem... Látjátok? Még azt mondja, hogy na jó, az igaz. Csicska buzi! Jaj, bocsánat, ezt ki fogom vágni. Aha, azt mondta, hogy vágatlan lesz a videó. Hát nem lesz vágatlan. Legjobb kamerát. Kis adásszünet. Kis adásszünet, gyerekek. Még lenyugszunk. Lenyugszunk. Hát igen, mert nem Várjátok már, mert a telefonomat ilyen. Ó, hát úgy se lesz jó. Mikor kamu iPhone van. iPhone kamu a tököd. Jaj. Bocsánat a káromkodásért. De már rám, figyelj meg. Gyerekek, képzeljétek el, Hogy 50 óra hogy amúgy 80 eurót fizet azért, hogy én kamerása legyek. Igen, de az is lehet, hogy lemegy 10-re.
ha még így folytatod. Szóval azért vigyázzál. De hogy kameráztál ilyen jól? Hát nekem kiáll a kezem. Én? Tudom. Nem kaptál le piket? Fú, de szerencsét. Még fel sem tudja menni gyerekek. Jól van már, de hát én nem játszom ezen a kontrolleren. Ja, nehéz. Fel nekem, mert én nem tudom. Én Ide adja nekem, hogy vegyem fel, úgyhogy várjál, addig akkor fog meg a kamerát. Ezt már lejátszom helyett. Csak Melyikkel? Mindegyik. Persze. Hát Akkor azért. Thunderbird-esen, jó? Várjál, hát itt van az amúgy. Figyelitek, ez a legrosszabb, amikor így megfigyelsz, hát simán elveszi. Hát te Fogd adtad ide. Fogd meg! Fogd már meg a kamerát! Na. Tessék. Magnum V7-es kamera, a legjobb. Aha. Most majdnem leestem. Amúgy nem, mert iPhone kamera, de hát jó az. Már magadnak egy... Na. Nagyon jó tud editelni. Menj már, egy 100-szor jobban egyre. Milyen 100-szor jobban? Elfogyottam. Jó, nagyon ügyes. Elfogyottam. Legjobb vagy te. Kösz. Régen amúgy én ide egyszer sem ugrottam. Ja, mint volt az a izé. Dehogy nem chapter 5-be, igen. Season 1-be. Ott ment a gyerek. Hol? Hát ott. Te vaksi gyerek. Én nem látom, hogy kamerázok. Bejelöli ott. 41 méterre tud eljelölni. Lő téged. Nézd, el tudok jelölni oda is. Hogy kell jelölni? Ja, úgy. 20 méterre. Most mutatok nektek egy kis építéscsekket, azért szívom itt a napit. Gyerekek, annyira nagy trippeleditet fog Jó, van az tolni. én kontroller billentyűzetemmel azért na. Ja, Istenem. Azért az én billentyűzetemmel. De azért na. Én nem kaptam a nézőmtől egy Hát akkor látsz, hát legalább engem szeret, és azért adott nekem a kulcot. Nem is adott a kulcsot, ezt kaptad. Amúgy kaptam, igen, a apukámtól. Legjobb player ever. Gyerekek, ki lesz még ilyen jó player a világon? Senki nem lesz ilyen jó player, mint ez a majd bevágok róla egy képet, amin... Nem vágom be róla. Amin Majd 100 feliratkozó. amúgy majd mutatok face reveal-t. Szóval akkor most ő lesz kamerás. Hát inkább jobb is, és maradjon kamera. Ugye, én is így gondolom. Szerintem inkább maradjon kamerás. Elfogyott a Matiből, és leestem. Mert a legjobb player vagy a világon. Maradjál már magadnak. Amúgy ő sem valami nagyon sokkal okosabb, ez a Gio. Jó, akkor még egy meccs, és akkor vége? A videónak? Még nem lesz vége videónak. Én megyek egy reload meccset, és azok. És utána én is egy reload meccset. Ja, én megyek ki innivalóért, addig beszéljen nektek valaki. Iratkozzatok fel az én YouTube csatornámra. Link a bióba, a leírásban. Gyorsan elveszük ezt a kontrollert. Így. Kiment innivalóért. Amúgy hall, mert itt van majdnem a konyha. Jó, így. Mondom is a kódokat az akuntjához. Itt vannak már a kódok az akuntjához. Azt figyeltétek, miért büffentett? Figyeltétek, várjatok. Így, elkezdem ezt pikexelgetni. Így. Figyeljetek, de mondjuk könyökömmel pikexelem ezt, tehát tartom az egyik kezemmel a kamerát. Amúgy nagyon jó. Amúgy nem állított át a bildjeit. Ugyanazok a bildjei. Csak szarul épít. Ezt majd tuti ki fogja vágni, de nem baj. Úgyis én vágom majd a videót. Elkezdődött a meccs. Egy szót sem. Kicsikét tedd már oda majd tedd. De most ez komoly? Rá fogsz ülni a kontrollerre. Örülj, hogy De a szóltam. tévére tegyen inkább, hogy nehogy lássanak. Engedd el, majd én lerakom. De most, de jó, megmutattam a faladat, láttad azt? Láttátok a falát? Amíg ő itt öldököl, addig mutatok egy setup tourt nektek, várjatok, itt kis adásszünet, megbeszéltük, hogy egy majom. Ugorj, úgy, menj oda, menj HD-hez. Hát, előző season. Egyik barátom azt mondta, hogy ő chapter 4, Nem vagyok rá kíváncsi. chapter 4 óta nem játszik, és hogy ő most frissíti meg a görög season-t. Azt mondja nekem, komolyan. Hát akkor hazudik. Hát azt mondja nekem, most frissít a görög Úgy season-t. elcseszett téged, hogy csoda. Tudom. Meg egyik barátom azt mondja, hogy megmutatom nektek a szép autómat, olyan gyönyörű. hát Chris Advice-nak a taxia. Chris Advice-nak az autója. Amúgy kb. Ez mindenkinek megvan amúgy, aki sokat játszik.
Hát akkor nekem nincs meg. Én nem betörjezem, én rankedezem. Amúgy én egy nap nem játszok sokat, csak olyan 3-4 óra. Hát ez nem sok. Amúgy Matyolatnak van benne a legtöbb órája, neki valami 4600 órája van. Vagy 6000, vagy nem tudom mennyi. Legendary chest. Figyelitek? És az előző... És az ekkora szerencsém. Azért, mert én kamerázok. Persze. Vagy csak azért, mert... Ott van neked. Hát ez is jó, hát ezzel nem emlékszel? Valamikor Hopp, ne, megmutatom a emlékszel, plafonodat. dolgoztunk és 2 embert ezzel öltem meg? Mikor? Nem emlékszel. Amúgy, hogyha akartok live-okat, akkor tudjátok, Twitch-en hogy... kövessetek be. Nem is igaz, mert én nem Lesz a szeretem csatornámra. a Twitch-et, szóval ne. Hát jó, hát de nekem nincs Twitch-ed, de nekem van. De nekem van Twitch-em, és fakit szoktam nézni. De most De nem meghalsz. áll, Most de meghalsz. kipörös csicska! Ez nem Gatekeeper, ez taktikál. Én meghaltam Foldem is be, te common fegyvertől, szóval amúgy jó. Nem azt mondtad, reloadot mész? Hát most még megyek egy meccset. És majd akkor te fogod reloadozni. Jó. Hát ez egy ilyen kicsit hosszabb videó, hát nem tudom, hogy vágva lesz. De Majd én megvágom. Nem lesz vágva. Majd én megvágom. Nézd, és kap egy snipert. Mi? Hát erre... A tuti billentyűzetes, sose tudja, mit csinál. Várj, már én is billentyűzetes vagyok. Ezt én kapom meg helyette, hát öcsém. Én is billentyűzetes, úgyhogy erre Amúgy hordom. én nagyon jól tudok snipe-olni, Aha. majd így be fogok vágni egy ilyen régi videókat, amiben tényleg én snipe-oltam, mert ott a nevem. De tényleg én voltam. Egy kis adásszünet, várjatok. Na, egy kis adásszünet, megbeszéltük aztat, hogy nem hazudozunk. Hát amúgy nem is hazudoztunk. Csak Csak hogy abban hazudtam, hogy az akuntot nézőtől kaptam. Hát jó, hát azért kezdő videósok nyilván... szerintem nézőtől nem kapnának akuntot. Hát, Én kétszer elvesztettem az nyilván akuntomat. egy 13 feliratkozós akunt, az nyilván nem kap egy hát nem tudom, mennyi pénzt érős akuntot, úgy csak ingyen. Hát, Az főleg nem eléggé te. sokat ér, mert ez amúgy Főleg nem te. az összes piket szemet kiszámoltam, hogy mennyit ér. Meg vannak olyan emótjaim, amúgy... Mert ő nem tud számolni, ezért csak úgy összeszámolt az egészet. De amúgy nem igaz, gyerekek, tudjuk. Egy kis adásszünet, megbeszéltük az egészet. Nem Kiszámolta. beszéltünk meg amúgy semmit, mert egy másodperccel állítottuk le. Tudom, ezt most csak úgy Amúgy mondtam. mindig csak egy másodperccel állítottuk le, úgyhogy Igen. mindegy amúgy, de... Várjál, hogy szokták mondani a nagy youtuberek, mint Kresszer? Ez nem tudom videó, hogy jön át. Emlékszel? Nem át videóba, de amúgy De amúgy ez nagyon cringe-nek néz ki, meg minden. ez nagyon ijesztő. Amúgy neki a kedvenc shotgunja, én tudom, mert duótársam. De te kitől? Nem, mert Oszkárnak a Régen frenzy autós- autós shotgunja. régen autós volt. Igen. Amúgy hála jó égnek, hogy De ide kivették. megint jönnek ki, meg nekem Tudom, ide nincs kedvem. 200-an jönnek. Nekem nincs kedvem most fájtolni, főleg úgy, hogy rossz az émem. Képzeljétek el, De oda gyerekek, is, mert jó, hogy az én az tudok egy égemben, olyan- ezt hogy én- elrakom, új vita. ott van egy chest a ház tetején, leugrasz, azt adsz neki. Nem azért. Szóval én nekem az előbb elfogyott a motiv, és emiatt De haltam hát meg. tudod, émerezik a gyerek. Hoppá, szia barátom, megkapod a banán. Bocsánat, gyerek. Nem mondtam amúgy semmit, ez csak... Vágatlan videó. Koplecsot is! Koplecsotkán. Amúgy, hogyha annyit szeretnétek még, hogy ha szeretnétek Ezt most már streameket, kivágom majd a videóból. hogyha szeretnétek streameket, akkor iratkozzatok fel, ugyanis 50 feliratkozón lehet shortsban streamelni. De tudd már, miért? Menj már odébb, na, oké, egy kis adásszünet, nem mondjátok el ezeknek, mert megveri az egy mini shield-ért. Hang, hogy elhozna a pump shotgunt. Na így már elhozod a minit? Na? Nem. Amúgy nincs ott mini shield, de eskü nem dobtál. De eskü nem Akkor is vagyok elküldem dobni. Zekinek Discordon. De hát nincs is Discord. Mi van Discordon? Jó, de hát nincs meg Zeki, mert oda olyan nehéz oda bekerülni. Nem baj, de a Amúgy Discord, de hiába amúgy mondanám azt, hogy jaj, ez Zekinek a legjobb barátja vagyok. igen, én is az legjobb barátja vagyok, mert Chris Advice-val tegnap Fortnite-oztam. Amúgy hát ezt Igen, bár úgyis hiába mondanám, hát ezt úgyis se lehet elhinni. én egyszer azt álmodtam, hogy Chris Advice visszatér, beolvasta a nevemet, meg azt mondta nekem, hogy ad nekem moderátort, tort a streamjen, és akkor együtt Fortnite-oztunk. Krisztedben egyszer a születésnapom volt. Igen, nekem is Ez eljött tényleg igaz. a születésnapomra Chris Advice is.
Eljött Chris Edwards a születésnapomra, és azt mondta, hogy igen, megtanított Fortnite-ozni, meg elmondta, hogy hol lehet a legtöbb fegyvert találni, meg minden. Mit szeretnék mondani? Ami Chris Edwards nyert kapott valamikor. De ez az én akkuntom, úgyhogy lőd a földet! Lőd a földet! Valaki elveszítette a Victory Crown-ját. Ja, hogy amúgy 100-as shieldjem van, akkor sem. Shieldjed van? 100-as shieldjed van? Ügyes vagy, öcsém? 100-as shieldjem van. Építs nekünk egy kicsit. Mutasd, hogy tudsz építeni a nézőknek. Na, csinálj egy tripalintet. Várjál hozzá akkor először. De azt figyelitek, hogy lerak egy falat. De nem működik az elitem se, te gyerek. Na! Wow. Én átraknám a te helyedbe az R1-re. Az editet. Jó. Úgy 100-szor könnyebb lenne. Van egy barátom, aki azt mondta, hogy jobban játszik, vagy Faki. Hát, nyilván, hogy nem hittem el neki. Ez biztos igaz lehet. Hát, biztos igaz. Hát egy barátod mondta ki 12 éves, ez tuti igaz. Hát, neked meg a barátjaid mondták, akik 8 meg 10, de hogy is csak nem igaz, vicceltem. amúgy van egy olyan barátom, aki tényleg amúgy nagyon jól játszik. Még nálam is jobban? Hát, nálam is jobban. Akkor hazudik. Emlékszel, amikor játszottunk Fortnite-t, és bejött egy tudod, leállítod a videót? Aha, persze, ő jobban játszik nálam. Egy kis adásszünet. Ő jobban játszik nálad, te. De mondd már, na jó, Chapter 3 óta játszik. Hát attól, hogy Chapter 3 óta játszik. Elnégyeztem vele. Na jó, ma ráírok. Akkor írja. Hát úgy értesz tégedet, ember. Ma ráírok. Szerintem sírni fogok. Aha. És mikor kezdted a játékot, és jöttél velem 1v1-ezni, és lepikekszelettelek 10-ből 10-szer. Hát jó, de akkor még játszani se tudtam most. De akkor is mondtad nekem, hogy én prób vagyok nálad, meg minden el foglak tenni, erre lepikekszeltek 10-ből 10-szer. Amúgy alul van a chest ide, én ugrok nagyon sokszor. Alul van a chest. Most innen elmegyek. Akkor megy. 21 perce megy a videó. Hol az autó? Hát nem baj, hát hosszú Fortnite-os videó. Gyerekek, előjem? Ott fut a gyerekek. Gyerekek, fut a gyerek. előjem? Gyerekek, Előbben. amúgy nekem hogy van ilyen nagy? Előttem. Gyújtok a gyerekét? Mint egy gangyama. Szedj egy kis matit, mert véged van, jaj. Amúgy írjátok meg kommentbe, hogy ki mióta játszik, és mi volt a kedvenc seasonje. Szerintem, hogy mindenki Chapter 3-at fog írni. Nem, mert én OG-t írnak. Legjobb évek az OG-k voltak. Chapter 3 Mikor nem lehetett season. ugrani. Amúgy 100-szor jobb kamerás vagyok, mint te. Ez nem is, ne is vitassuk. Kiáll a kezem. Ne is vitassuk. De itt volt az előbb egy gyerek. Ott van bent szerintem. Nagyon ügyes, még a chestet sem nyitotta ki. Ott egy Nuka-Cola. Nem kell. Hát idd meg, mert kapsz egy izét. Micsoda? Hát kapsz egy aranyat. Miről beszélsz? A Nuka-Colától kapsz egy Nem aranyat. igazán, hogy tudom, hogy mindegy. Nézzétek. Ott az egy arany. Mondtam. Nézd, nem tudtam. Nem megtudtam. Mint én az előbb elfogyott a motiv. Best player volt. Ebből majd... Ettől lehet venni snipert. Nem, ettől combat shotgunt lilát. Nem, mondtam. Ide egyszer ugrottam tesómmal, amikor elment kempelni. Komolyan. Csak azt tudtam. Nem, hanem mikor elment Mikor elment talán Mikor elment WC-re akkor. De ezt miért kell mondani? De amúgy azon gondolkoztam, hogy ilyeneket miért mondok amúgy? Hát nem tudom, de mindegy. Hát. Ez nem mindegy. Szeretik apulyák. De ezt is nem várjuk. Nem vágjuk ki. Maradj csömbbe. Hát ez igaz, hát Pinkorizon is megmondta. Mit? Amikor Life of Luxury videót csinált, hogy szeretik a puját. Hát, ezt most vág ki majd, de én nem nézek Pink Horizont. Jó, de majd akkor bevágom majd ezt a videót. Hát akkor egy 50 órát fogsz vágni. Jó, mert az év. Nem mondjad, Hát az hol van? nem mondjad, hogy jobban vágom, mert ez nem igaz. Dehogy nem. Nem igaz. Jó, Én a sniper kill-eset majd azt megnézzük, hogy kinek jobban van ki felvágva. De építjen akar a vízbe. De felvágva. Felvágva? Mit vágol fel? Dinnyét. Dinnyét? Várjátok, már iszok. Amúgy én is azt akarok, ezért most így. Ezt hallgassátok. Nagyon finom ez a... Chris Edwardsnak a gyümölcsléje. Chris Edwards egyszer eljött a születésnapomra, és azt mondta nekem, hogy üdv a béke szigetén. Ha elvitt téged jacuzzizni. Igen, hát.
Biztos. Elvitt engemet a Van egy tengerpartra. ember, itt 100% van egy ember. Vegyél faltörőt most. Tudom, hogy van egy Vagy ember. gajtörőt, magyarul. Amúgy szerintetek írjátok meg, hogy 10 per hányos ez a... És tényleg van ilyen. GMI! GMI! Mi a robotom? Azt Jimmy! ülni? Jimmy! Amúgy dehogy nincsen jó, én nem esti. Hát szarémed van. Gyerekek, Miért use code vettem GMI. combat shot-it? Hát- Itt van kékben. És te tudtad, hogy pont nálad lesz egy combat Nem shotgun? gondoltam, de Egy hát combat jó. shotgun? Na. Ez nem dob rám shieldet. Ez matit dob neked. Fúj, te! Ez is dob kell neked ez. matit. Ez Nem. tudod, milyen jó amúgy? Miért nem viszed ez a Desert Eagle-t? Deagle-t. Amúgy itt is bejelölt egy NPC-t. Gyújtok egy rakétát, mint egy Itt is ganja. bejelölt egy NPC-t. Közben úgy látszik biztos, mint fakanál. Mhm. Hol volt? Itt bejelölt egy NPC játékos. Biztos amúgy nem faki volt. Na, amúgy ma megyünk Capra. Zero Build Ilyen Capra. megyünk, hát nagyon Zero sokat buildra. gyakoroltunk. Zero Build Lehet, Capra. hogy itt most nem Mert az látszik, építés az megy nekünk a legjobban. Ja, amúgy tényleg. Az De megy nekünk a amúgy legjobban gyerekek, az építés. Figyelj, azt tudod, elvinnék az autódat, mint velem volt egyszer, emlékszel? Mikor Hát jó, de azt hittem valaki... A loot azt megkapod. Most úgy megijedtem, azt hittem szálltam valaki, ami nem kellett volna beépíts, mert előbb be kellett volna hozni a robotot, mert szétütte a buildaidat amúgy. Azt utálom. Hogyha szeretnétek egy olyan videót, hogy nem nyithatunk ki ládát kihívás, akkor iratkozzatok Persze, fel. akkor ne iratkozzatok fel. Mi? Hát ha nem nyithatunk ki ládát, akkor csak simán megfogom, azt szétütöm. A ládát. Nem, hanem csak egy láda kihívás. Hát én nyisd a többi ládát. Ketten jönnek ide. Nem, az a boss. A boss. Gatekeeper, Sviddel. Tényleg a boss? Aha, vagy hát csak igazából a party A boss. combat shot-it én jobban szeretem. Akkor bányázz vissza az aranyat, tegyél egy gólát is kész. Akkor vissza van, Amúgy nekem visszakaptad nem az is nagyon aranyat. szükségem aranyra. Lövik a robotodat, fizettél. Na azt már vidd el. Lövik a robotodat. Úgy lőtt cél, mert nem bírod kieditálni. De csak elfelejtettem. Úgy üst cél. Most azt hiszi, hogy meg tudja neked mutatni az edit Nem tudását. félek ki! Hát mert túl dagadt vagy azért. De hol vagy te? Te ne lőjél, mondta! Rohadjál meg! Te! Egy gyerekbarát Te videó. cigány! Jó, Use azért... code Chris Advice, és iratkozzatok le róla. Use code Gamer Techno. Amúgy majd csináljuk csatornatagságot. Gyerekek, amúgy, ha szeretnétek videós találkozót, nem kezdem el itt ezt vissza. Na, megvan, megyen. Megbeszéltük, nem lesz videós találkozó. Pedig amúgy lesz a Nem. Csak akkor lesz, hogy híresek leszünk. Vagyis hát sosem? Szerintem nem lesz. Vagyis sosem. Jó, még azért nem biztos, de hát amúgy de... Ezt a Thunderbird-ot ezt nem kérem. De amúgy nem tudom, melyik a jó fegyver. Hát dehogy nem, ez legendary azért szerintem jobb, mint egy epic. De akkor is Nem többet tudom, hogy a sebez. combat shot az 88, 71. 71, de ez ilyen gyors. Jó, de hogy Azért gyorsabb is. nem gyorsabb. Ugyanolyan jó, de hát többek golyó van benne. De erre tudsz nagyobb tárat tenni. Nagy okos. Jó, de... Te Hát nem tudok. szétdarálik a robotodat. Menj fel gyorsan, fizetél érte 100 aranyat. Hát ez Azért nem nehogy olyan már. sokat. Akkor meg hagyd, hogy jöjjék meg. Hang vagy bepikekszálni. Hát majdnem. Jó, hát én ezt nem hiszem el. Hogy te félsz az enemiktől. Hát, Enemy Spars! van egy Hogyha mi killem. az én csatornámon Van- már láthatótok egy... Gyerekek, van egy killem, most nagynak kiszem magamat. Hát. Jó, amúgy. Hát a Noki. 2 killel szoktam magamat nagynak hinni. Nekem a legtöbb killem az rankedben volt 25. 3. Nekem a rankedben volt az 25. 3. Aha. Jó, nem tudom. Nekem 25 volt rankedben. Amúgy most jó fegyver. Az is egy rankább gold 3-ra. Az a Figyeled ott az szerencsém, hogy autón. nekem ez a kedvenc harbányos game. Nekem csak Mythicben volt a kedvencem. Amúgy ez mindig easy. Hát Ezt de mindig a a tesómnak adom. Mythicben az nem is volt. De volt, Brian Nem, SMG. az a másik volt. Volt! Az más, de az más volt, nem ilyen volt, hanem az ilyen... Hú.
kezd nagy okoskodni, hagyjátok. Nem, de az Harbrian SMG-t azt a Chapter 2-be hozták be. Igen, és Mythicben nekem az volt a kedvencem. Nem volt Mythicbe. Volt Mythicben. Akkor milyen fegyvere volt Hadesnek? Egy bot? Ja, jó, elfelejtettem, mert azt hittem, hogy te most az, hogy hívják a Chapter 1, a Season 1-es Chapter 5-ös. Chapter 5 Season 1, melyiket mondod? Hát, Rick Leslie a vészes? Ilyen volt, tudod. Rick Leslie a vész? Nem, más volt. Hades? Nem, Chapter 1 Season 1-ben mióta volt Hades? De most sem tudom, melyiket mondod. Mert annak is volt, Nisha Sticker AE. Ja. Vagy Nisha, vagy Misha. Kisa. Nem tudsz beszélni magyarul. Tudok, csak nem tudom, hogy Ha bele. hogy hívják ezt a boss-t. Jó van, már Kubuki földről jöttél, az kész. Megmondod. Kubuki, de amúgy mi ez a Tovhaft? Micsoda? Tovhaft. Mi az, hogy kettő? Kettő. Mi az, hogy kettő? Gyújtok egy rakétát, mint egy matyolat, Erik köszi. a Subaruval. Na jó, gyerekek, ezt most mondjátok meg, hogy kitett azt a Fortnite-os videót. Mi abban a mém? Azok egy mém videók szerintem. Nem mém videók, amúgy váltsát vasra, vagy kőre. De hogy kell? Nem tudsz, várjál. De hogy nem tudom. Akkor váltsát. De most nem akarok. Aha, vagy csak nem tudsz, na váltsát. De miért akarod ezt? Nem tudsz.